A következőkben egy olyan gyakorló feladatot oldunk meg, amely nagyon hasonlít az új nézet készítése házi feladathoz. A feladat szövege: állítsuk elő az alábbi test képét azokon a képsíkokon, melyeken az E egyenes valódi nagyságában, illetve pontban látszik. Kiinduló nézetként válasszuk az oldalnézetet. A vetítési irány a nyílnak megfelelő legyen. Tehát látjuk egy test három képét, elölnézetét, vagyis második képét, felülnézetét, vagyis első képét, és oldalnézetét, vagyis harmadik képét. Ezek a képek viszonylag nehezen értelmezhetők, nem túl képiesek, hogy könnyebben értelmezhető vetületet készítsünk a testről, ezért új nézeteket készítünk, és végül is az utolsó új képsíkon majd egy olyan nézetet fogunk kapni, amikor is az E egyenes irányából, a térben álló E egyenes irányából tekintünk rá a testre. Ez egy képies, könnyen értelmezhető kép lesz. Legelőször értelmezzük a kiinduló ábrákat, tehát készítsünk egy vázlatot, egy jól szemléltető szabadkézi vázlatot erről a testről. Ha megfigyeljük a három kiinduló vetületet, észrevehetjük, hogy mindhárom kiinduló vetület elfér egy négyzetben. Ebből arra tudunk következtetni, hogy maga a test, amit ábrázolunk, elfér egy kocka alakú térrészben. Ennek a kockának a vázolásával kezdem az alkatrész alakjának felderítését. Nem kell nagyon pontosnak lenni ennek a vetületnek, próbáljunk ügyelni a párhuzamosságokra. Így. Ezen a kockán fogunk további pontokat, további éleket, lapokat fölvenni, vagy éppen éleket eltávolítani, csonkolni, hogy végül is az eredmény, amit kapunk, ugyanúgy nézzen ki előről nézve. Mint amit itt látunk az elölnézeti ábrán, a második képen. Oldalról nézve a testre azt kell, hogy lássuk, mint amit az oldalnézeten kaptunk kiinduló ábraként, és természetesen felülről nézve a testre a felülnézetet, az első képet kell kapnunk. Mielőtt nekiállnánk, érdemes kicsit elhelyezni magunkat a térben, mely tájékát látjuk a testnek az egyes vetületeken. Például az elölnézet mutatja, hogy mi van balra és mi van jobbra. De ugyanúgy a felülnézeten is látjuk, hogy mi van a testen balra és mi van jobbra, hiszen ez a közös koordinátája, az x koordináta közös az elölnézet és a felülnézet között, ezek rendezett viszonyban vannak. Tehát, hogy mi van balra, mi van jobbra, ezen a két vetületen jelenik meg. Ugyanúgy az elölnézet mutatja, hogy mi van fent, mi van lent. De ez az elhelyezkedés, ez oldalról nézve is ugyanúgy megfigyelhető, hogy mi van a test tetején, mi van az alján. És végül, hogy mi van hátul és mi van elől, azt pedig mutatja egyrészt az felülnézet, hogy mi van hátul és mi van elől, de ugyanúgy, hogy mi van hátul, mi van elől, megtalálható az oldalnézeten is. Ennek megfelelően, ha elkezdem a vetületek vizsgálatát, találok egy kis háromszöget a felülnézeten. Ez a kis háromszög a test elülső harmadában van, a baloldali harmadban, tehát valahol ezen a környéken. Ha próbálok egy valamilyen rendezhető, ennek megfeleltethető részletet találni az elölnézeten, ami szintén a baloldali harmadba esik, háromszöget nem találok, viszont találok egy téglalapot, ami nyilvánvalóan nem a háromszögnek a képe,
de valamiképpen ezek összetartoznak. Tehát van itt egy részlet a test bal oldalán elől, a felső kétharmadban. Ha próbálok összhangot teremteni az oldalnézettel, itt is találok valamit a felső kétharmadban, ami ráadásul az előső harmadba esik. Tehát ez a háromszög, ez a téglalap és ez a téglalap összetartozik, ugyanazt a részletét mutatja a testnek. Úgy tudom megmagyarázni ezt a részletet, hogy ezt az élét, a bal előső élét csonkítom a testnek, a felső kétharmadát levágom, illetve egy élletörést hozok létre, tehát ezt a két élt itt fölül is csonkolom, egy harmadát eltávolítom, és így keletkezik egyrészt egy téglalap, másrészt egy háromszög. Téglalap és háromszög. Egy ilyen csonkolást végrehajtva megmagyaráztuk ezt a háromszöget és ezt a téglalapot és ezt a téglalapot a kiinduló vetületeken. A felülnézeten találok egy téglalapot, ami hátul van, és a baloldali kétharmadán van a testnek. Ezt a baloldali kétharmadot próbálom megtalálni elölnézetben. Ezt a szaggatott vonallal határolt téglalapot tudom megfeleltetni. Ez egy takart idomot jelent, a szaggatott vonallal rajzolt élek takarásban vannak, az adott nézetirányból nem láthatók. És ez a részlet a felső egyharmadában van a testnek, ebben összevetve az oldalnézetet látom, hogy itt a felső egyharmadban van ez a ferde V alakú valami. A test hátulján. Ez egy ároknak, egy horonynak a képe, ami az oldalnézet irányából hatol bele a testbe, és kétharmad szélesség terjedelemben hatol bele az anyagba. Van egy átlós vonala, valahogy így, illetve ezt az élt, ezt a maradék kétharmad élt még megfelezem, és onnan jövök lefelé egy függőleges vonallal, valahogy így. És ez a horony, ez balról jobbra halad, kétharmad szélességig hatol bele a test anyagába. Valahogy így. Keletkeznek takarásban levő élek, így, illetve itt látunk egy élt, ami itt a hornyot, az árkot lezáró véglap, az félig látszik, félig takarásban van. Így ezt a részletet is megmagyaráztuk, és van még itt egy háromszög a felülnézeten, a test elején van ez a részlet, és a jobboldali kétharmadban. Ha a jobboldali kétharmadot megkeresem elölnézetben, találok egy nagy háromszöget, ami a teljes magasságát elfoglalja a testnek. Feltételezhetjük, hogy ez a két háromszög egybe tartozik, tehát ugyanannak a háromszögnek a két képéről van szó. És itt a teljes magasságot, ha vesszük, illetve a test előső egyharmadát, akkor ezt a szaggatott vonallal határolt magas háromszöget találjuk. Ennek, ha megpróbáljuk a pontjait rekonstruálni, a térbeli helyzetüket, egy pont van itt, ami elől van a bal szélétől egyharmad szélességben a test tetején, tehát ez a pont. Aztán van itt két pont, amiből az egyik lent van, és a test elején, és teljesen a test jobb oldalán, tehát ez a sarok. És a harmadik pont pedig fönt van a test tetején, a test jobb oldalán, és ez felel meg neki egyharmaddal hátrébb. Tehát körülbelül valahol itt van ez a harmadik pont.
Tehát egy nagy háromszöget rajzolok, amivel lemetszettem, csonkítottam ezt a sarkát, illetve az itt található éleit, illetve egyharmad élét a testnek. És persze nem feledkezhetünk meg a hátul levő 3 takarásban levő élről, ami ebből a nézetirányból legmesszebb levő, legtúlsó pontba fut. Így. Ezzel elvégeztük a test megfejtését, a 3 kiinduló vetület értelmezését. Egy kicsit kihúzom a test éleinek képét. Így, egy látható élt sem hagytam ki. És a feladat előkészítéséhez tartozik még, hogy lássuk el névvel, betűzéssel a test sarokpontjait. Hogy hivatkozni tudjunk az egyes sarokpontokra, azonosítani tudjuk az éleket, a sarokpontokat összekötő éleket. Legyen ez az A pont, ez a legtávolabbi pont. Az A pont, aztán körben a test alján a B, a C és a D pont, egy szinttel följebb az E, az F és a G pontot találjuk, aztán még egy kicsivel följebb, itt az árok alján legyen itt a H pont, és az I betűt kihagyom az jelölésekből, mert az I betűt elég könnyen össze lehet keverni a szaggatott vonalaknak a kis szakaszkáival, viszonylag könnyen el tud veszni a rajzunkban, tehát ezért a J betű a következő. És a többi pont a test tetején van, induljunk innen, K, L, M, N, O, P, Q, és ez a pont még kimaradt, ez az R pont. Tehát így azonosítottuk a test pontjait a vázlatunkon. Ugyanezt az azonosítást végezzük el a kiinduló vetületekben is. Kezdjük az elölnézettel, tehát a második képpel. Ez a hely a testen, ami az elölnézetben itt látszik. Ez a test tetején van, és a test bal oldalán. A bal felső pontjai a testnek, az R, az N és az O, ezeket látjuk itt, ezeknek a második képét találjuk itt. R, N és O. Az, hogy milyen sorrendben írom fel őket, teljesen mindegy. Az elölnézet nem tartalmaz mélységi információt, az elölnézet síkjára merőlegesen mért méretet. Egy kicsit jobbra, ha jövök, akkor a P pontot találom, a P pontot látom itt, a P pont második képét. Aztán itt az árok tetején felül az L és az M pont látszik, az L és az M pontok második képét találjuk. És a test tetején jobb oldalt a K és a Q pont van, a K és a Q pont második képét tudjuk azonosítani ott. Egy szinten lejjebb az árok baloldali végén a J pontot találjuk, a J pont második képét, és az árok túlsó szélén a H pontot. Még egy szinten lejjebb jöve a bal oldalon az E és az F pontot láthatjuk. E pont második képe, F pont második képe, és még az F ponttal, E ponttal egy szintben, de egy kicsit jobbra a G pontot találjuk, a G pont második képét. És végül a pontok, amik alul vannak a testen, alul bal oldalon a B és a C pont látható a második képen.
és alul jobb oldalon az A és a D pontok második képét látjuk. Hasonlóképpen elvégezhetjük a felülnézet azonosítást, haladjunk hátulról előre. Hátul bal oldalon van az R és a B pont, első képe. Aztán a testen hátul van az előző pontoktól jobbra 2/3 szélességgel az L pont, tehát az L pont első képét találjuk itt, és hátul jobb oldalon találjuk a K pontot, illetve az A pontot, ezeket látjuk itt az első képen. Előrébb jövünk, bal oldalon van az N és a J pont, tehát az N pont első képét és a J pont első képét találjuk. Egy kicsit jobbra jövünk, mármint 2/3 szélességnyire jobbra jövünk, az M és a H pontokat találjuk itt, M és H pont első képét. Még előrébb jövünk, az O és az E pont látható ezen a helyen fölülről nézve, tehát O pont első képe és E pont első képe. A túloldalon a Q pontot találjuk az első képen, és elől bal oldalon van az F és a C pont, tehát ezeknek az első képét látjuk. Egy kicsit 1/3 jövünk jobbra, akkor a P és a G pont első képe látszik itt. És végül a felülnézeten utoljára a D pont első képét tüntetjük föl, ami a test elején van, és a jobb oldalán. Elvégezhetjük az elölnézetnek az azonosítását is, az oldalnézetét, elnézést. Oldalnézetben a test hátulján és felül van a R, L és K pont, tehát az R, az L és a K pont harmadik képét találjuk itt. Aztán felül egy kicsit előrébb az N és az M pont helyezkedik el, tehát az N pont harmadik képét és az M pont harmadik képét találjuk. Még előrébb, ha jövünk, akkor az O és a Q pont van ezen a helyen, tehát az O pont harmadik képe és a Q pont harmadik képe látszik itt. És a test tetején legelől a P pontot találjuk, tehát a P pont harmadik képe van itt. Jöjjünk lejjebb egy szinttel, a J és a H pontok vannak az árok alján, tehát ezeknek a pontoknak a harmadik képét tüntetem fel. Még lejjebb az E pontot találjuk itt valahol, illetve nem valahol, hanem ott, és a test elején az F és a G pontok vannak az E ponttal egy szintben. F pont harmadik képe, G pont harmadik képe, és alul van hátul az A és a B pont, és alul van elől a C és a D pont. Ezzel előkészítettük a feladatot, azonosítottuk a test pontjait, és ezeket az azonosító jelzéseket feltüntettük mindhárom vetületen.